A jogos büszkeséget az ember rendszerint visszafogottan, szerény méltósággal viseli. Tisztelt miniszterelnök helyettes úr, tisztelt somogyi polgárok, kedves vendégeink! Bodor Ádám erdélyi magyar író gondolata kiválóan jellemzi a somogyiakat, akik nem kérkednek, még akkor sem, amikor jogos büszkeségükben megtehetnék. Ez a visszafogott szerénység viszont kérdéseket sorát indítja el akkor, amikor világgá kiálthatnánk büszkeségünket. Sokszor elgondolkodom azon, vajon célba érnek-e az üzeneteink, hogy valóban magának érzi-e minden somogyi ezt a dicsőséget, ami 524 évvel ezelőtt történt. Vajon tudja-e minden somogyi, hogy vízkereszt nem csak a kereszténység ünnepe, hanem a múlt és a jövő találkozásáé, a somogyi embereké, a megyéé is? Tudják-e, hogy 1498. január 6-án II. Ulászló király Somogy vármegyének különös kegye jeléül címert adományozott, hogy azt pecsétjére vésetvén kiadványain alkalmazza? Tudja-e mindenki, hogy több mint fél évszázadnak, 52 évnek kellett eltelnie ahhoz, hogy a többi vármegye is megkapassa ezt a kitüntető jogot? Tartok tőle, hogy nem. Ezért is kell évről évre emlékeztetnünk, felhívni a figyelmet, hiszen múltunk ismerete nélkül nem tervezhettük felelősséggel a jövőt sem. Gróf Széchenyi István a legnagyobb magyar utat mutatott a tekintetben számunkra. Tiszteld a múltat, hogy érthesd a jelent, és munkálkodhass a jövőn. A Somogy megyei közgyűlés az elmúlt évtizedben egyértelműen megértette ennek a mondatnak a súlyát. Számtalanszor feltettük a kérdést, hogy mire van szükség az itt élőknek, pártpolitikától függetlenül. Lehet hosszú mondatokban elemezni, hogy a falvakban nem értik az időnk szavát, hogy ők elfogadnak bármit. Jól tudjuk mindnyájan, akik itt élünk, hogy ez nem igaz. A somogyi polgárok pontosan tudják, hogy mit szeretnének elérni. Pontosan tudják, mire van szükségük ahhoz, hogy élhetőbb legyen településük, hogy valóban a számukra legfontosabb beruházások valósuljanak meg. Tudják, hogy nem a fővárosi értelmiségnek kell megmondania, miként kell élni falun. Ezért is döntöttek bölcsen a somogyi polgárok április 3-án. A békére, a biztonságra, a megkezdett munka folytatására és a fejlődésre szavaztak. Bebizonyították, hogy nem lehet büntetlenül lenézni a vidéken élőket, hogy a gyűlöletkeltés nem vezet sehová. A feszültségek szítása torz jövőképet vetít előre. A somogyi polgárok nem ilyen légkörben szeretnének élni, hanem egy olyan nyugodt, kiegyensúlyozott világban, ahol nem az számít elsődlegesen, ki kire szavazott, hanem az, hogy miként léphetnek előrébb ők maguk, miként válik szebbé, otthonosabbá településük. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Az itt élők tudják, hogy partnerség visz előre, mely épít és nem rombol, mely egyenlő félként tekint mindenkire, mely összekovácsolja a közösségeket, mely világos jövőképet nyújt minden korosztály számára. Ebben pedig az elmúlt 12 év polgári kormányzása többet adott számunkra, mint az azt megelőző baloldali kormányok valaha is. A somogyi polgároknak erre a támogatásra van szükségük, és arra, amit mi, itt a megyei közgyűlésben a területfejlesztési forrásokkal biztosítunk. Közös felelősségünk, hogy milyen irányban megy tovább Somogy. Erre tettünk esküt, és az eskü nem csak a kormánypárti képviselőket kötelezi. Szerencsére nem volt jellemző a Somogy megyei közgyűlésben, hogy az itt élők ellen szavazhattak volna, mint tették, és ezt teszik ezt ma is a baloldal képviselői a parlamentben. Nyilván nem értünk mindenben egyet, mi sem itt Somogyban, és nem is támogattak minden elképzelést ellenzéki képviselőtársaink, de azt talán mindnyájan tudják, hogy megyénk fejlődése rajtuk is múlik. A mi kötelességünk megadni az előrelépés lehetőségét településeinknek. Csak akkor lehet sikeres a somogyi gazdaság, ha van megfelelő munkaerő, ha a fiatalok is itt akarják kamatoztatni tudásukat. Ezzel nem csak a települések jövőjét, hanem Somogy megyét is biztosítják. Közös célunk, hogy virágzóbbá, még inkább szerethetővé váljanak településeink, a fiatalok is találják meg számításukat, ne akarjanak elköltözni. Ezt a célt tartjuk szem előtt az elmúlt években, és ezt folytatjuk tovább. Olyan fejlesztéseket támogattunk eddig is, és fogunk a jövőben is, melyek az itt élők álmodtak meg, melyek valóban az ő érdekeiket szolgálják.
Ennek a közös gondolkodásnak, előre látható tervezésnek köszönhetően az eredetileg várt 43,45 milliárd forint területfejlesztési forrás helyett több mint 56 milliárd forint érkezett eddig Somogyba. A következő években pedig 79 milliárd top plusz fejlesztési forrás sorsáról dönt a megyei közgyűlés. Mi ez, ha nem siker? Területfejlesztési irodánk továbbra is segítséget nyújt a pályázatok terén, a járvány ellenére sem álltak le Somogyban a beruházások. És nem kellett lemondani az itt élő gyermekeknek megyénk értékeinek megismeréséről, a nehéz gazdasági helyzetben is folytathatjuk Szülőföldem Somogyország programot. Tudjuk, mit szeretnénk elérni, és ehhez mit kell tennünk, miben számíthatunk az ország vezetésére. Fejlődő pályára álltunk, ám azt is tudjuk, hogy nem ülhetünk ölbetett kézzel, dolgoznunk kell tovább azokkal, akikre eddig is számíthatunk, és akiknek azonosak velük a céljaik. Tisztelt lengyeltóti polgárok! Idei ünnepünk ismét más, mint a korábban megszokottak, akárcsak tavaly, amikor rendhagyó év után, rendhagyó időpontban ősszel érkeztünk Barcsra, hogy közösen emlékezhessünk megyénk legnagyobb dicsőségére, a címer adományozására. És rendhagyó időpontban jöttünk önökhöz is, vízkereszt helyett a nyár elején egy olyan városban, melyre valamennyi somogyi polgár büszke lehet, több mint 900 éves múltja miatt is. Céljaink közösek. Élhető megye, élhető települések kialakítása, a somogyi emberek életminőségének javítása. Olyan megye, olyan lengyeltóti kialakítása, mely otthona lehet időseknek, fiataloknak egyaránt. Azoknak a fiataloknak, akik ha megtalálják számításukat, látnak maguk előtt jövőképet, akkor a megszerzett legfrissebb tudással itthon maradnak, vagy haza fognak jönni, és az itteni vállalkozások, a város, az itt élők javára, boldogulásra fogják fordítani. Gondoskodó, erős közösségekkel rendelkező város az önöké. A jó célért mindig összefogtak az itt élők, közösen cselekszenek annak érdekében, hogy előrébb lépjenek, hogy városuk szebb és élhetőbb legyen. Ennek az összefogásnak is köszönhető, hogy a területfejlesztési források segítségével 380 millió forintból valósították meg olyan beruházásokat, melyek minőségi javulást hoztak mindennapjaikba a szociális és az egészségügyi ellátás terén, de gondoltak a városkép további javítására is a Zöld Város pályázatnak köszönhetően. Azt kívánom, maradjanak továbbra is ilyen aktívak, használják ki a helyi adottságaikat, a Balaton közelségét, a Pogány völgyen rejtett értékeit. Építsék, szépítsék, fejlesszék, gyarapítsák tovább az itt élők elképzelései szerint a már 30 éve városi ranggal büszkélkedő Lengyeltótit, és ezzel Somogy megyét is. Tisztelt ünnepi közgyűlés! Sohasem tapasztalt nehézségekkel kell szemben néznünk az elmúlt 2 évben a koronavírus járványnak köszönhetően. És sajnos az idei év sem indult felszabadultan. Továbbra sem élhetjük teljesen gondtalanul életüket, attól függetlenül, hogy a korlátozások szinte teljesen megszűntek. Nem lehetünk felhőtlenül boldogok, hiszen a vírus továbbra is közöttünk van, ráadásul hónapok óta már háború árnyéka is ránk vetül. Abban talán mindnyájan egyetértünk, hogy nincs jó háború. Csak olyan háború van, mely szenvedéssel, értelmetlen áldozatokkal jár. Elfogadhatatlan a felesleges erőszak, függetlenül attól, hogy ki kezdeményezte. A második világégés óta talán nem volt olyan év, amikor valahol ne dörögtek volna fegyverek bizonyos hatalmi vagy éppen gazdasági érdekek miatt. Mi magyarok eddig szerencsére kimaradtunk belőlük, talán csak akkor kapjuk fel igazán fejünket, legutóbb egy-egy háborús hírre, amikor 30 éve közvetlenül közelünkben, a déli határaink mentén zajlottak harcok. Ma pedig újra szomszédos ország az egyik érintett fél, így újabb kihívásokkal kell szembesülnünk Somogyországban is. Legfontosabb célunk, hogy kimaradjunk a háborúból, van mit megvédenünk. Jelenleg nem látjuk a jövőt, a háború végét, a pontos gazdasági károkat, nehézségeket, mindössze azt, hogy a somogyi polgárok önzetlensége továbbra is példaértékű. Tisztelt ünneplő somogyiak! Összetartó, erős közösség a miénk, mely még a legnehezebb időkben sem húzott szét. Ezt az összetartozást bizonyították a somogyiak az előző években is,
amikor például a horvátországi földrengés, majd a megyénket ért viharkárok helyreállítása érdekében fogtak össze. És bizonyították, hogy most is újra, amikor segélyeket, adományokat juttattak a háború sújtotta Kárpátaljára magyar testvéreinknek, amikor befogadták a menekülteket. Köszönet jár mindenkinek, aki részt vett a humanitárius segítségnyújtásban. Ahogy köszönet és elismerés jár azoknak is, akik ma valamilyen kitüntetés vehetnek át, hiszen ők is gyarapították megyénket, hozzájárultak hagyományaink, identitásunk megőrzéséhez, Somogyország jó hírét vitték munkásságukkal. Erősítették az összetartozás érzését, melynek segítségével a legnehezebb válságos helyzetekből is győztesen kerülhetünk ki. Ezért az összetartozásáért, a közösség építéséért, és ezen keresztül minden somogyi emberért dolgozzunk mi, a megyei közgyűlés tagjai. Olyan érték ez az összefogás, melyet meg kell védenünk, és tovább kell építenünk közösen egy békés jövő érdekében. Ehhez kívánok mindenkinek kellő erőt. Isten éltesse a somogyi polgárokat, Isten éltesse Somogyországot.